Jó reggelt kívánunk! Az internetre költözik a zsidó közösség legnagyobb fesztiválja, a Juda Fest. 13. alkalommal rendezik meg idén ezt a fesztivált. Vendégünk pedig Fritz Zsuzsa, a Forrásközpont a Zsidó Tudástár vezetője, és Kenesei Marcell, a Bálintház igazgatója. Jó reggelt kívánunk! Jó reggelt! Hogy Jó reggelt itt kívánok. voltak nálunk. Kényszer vitte nyilván az internetre önöket? Tehát, vagy egyfajta lehetőségként élik meg most ezt? Hát én szerintem kényszer is és lehetőség is, tehát azért azt nem mondanám, hogy ha nem lenne Covid, akkor is online lennénk, de azt gondolom, hogy mi nagyon sokat tanultunk az elmúlt időszakból, és nagyon sok lehetőség tárult elénk az online jelenléttel, úgyhogy valóban lehetőség is, és hát nyilván, hogy a közösségbiztonsága a legfontosabb, amikor az ember közösségi fesztivált szervez, akkor az a fontos, hogy a közösség tagjai a lehető legnagyobb biztonságban legyenek, és azt gondolom, hogy így is tudunk egy csodálatos közösségi programot nyújtani, és nagyon-nagyon sok különböző kapcsolódási lehetőséget. Gyorsan mondjuk el, hogy hány előadó, hány helyszín, mi fog történni, mit láthatunk? Igen, 4 nap alatt összesen 37 programot hoztunk létre a Juda Fest keretei között, 25 partnerrel, és hát a zsidó közösséghez, kultúrához a legkülönbözőféle módon kapcsolódó programok és események vannak. Többségében online, de igyekeztünk olyanokat is kitalálni, amik nem csak online zajlanak, de mégis tudjuk biztosítani a közösségünknek, meg az érdeklődőnek a biztonságát. Például az egyik kedvencem az a Manóra Egyesülettel, a CSEL, Családi Legyünk Együtt, vagyis cselezzük ki a koronavírust. Ez egy állomásos játék, ami pénteken, szombaton és vasárnap este van, és családok az állomásos játéknál együtt lehetnek, és különböző feladatokat kell elvégezniük, és másokkal nem kell találkozni, és úgy vannak együtt az online térben, a többi versenyzővel, hogy közben fizikálisan nem kell érintkezni. Igazi hibrid megoldás. Egy igazi hibrid megoldás, igen. És van még egy-kettő, ahol próbáltunk limitált létszámot szem előtt tartva, mégis valami olyat nyújtani, ami nem csak a képernyő előtt zajlik, vagy ha a képernyő előtt zajlik és virtuális, akkor meg próbáltunk arra törekedni, hogy minél interaktívabb legyen, például egy közösségi kvíz, a Zsébloggal egy Kahoot kvízt csinálunk, ahol lehet nyerni, és még meg annyi kreatív program. No, ugye tegnap kezdődött el a fesztivál, most tudom, hogy persze lehet, hogy korai megkérdezni, hogy az első napnak a tapasztalása az mi volt? Így, hogy most ilyen rendhagyó körülmények között mégis azért online térben. Igen, pozitívak voltak nagyon a visszajelzések. Nyilván ugyanazt a hangulatot nem lehet visszaadni, amit az utcabálon szoktunk. Tehát most 13-adjára rendezzük meg a Juda Festet, és ugye ez egy nagy dzsembori, amikor tavaly a Klauzál téren volt, éveken keresztül a Kazinci utcát zártuk le, és hát azt nyilván nem lehet visszaadni. Evés, ivás, zene, tánc, ez most elmarad. Kaptunk olyan kommentet, hogy hogyan lehet akkor online sóletet tenni a Kazinci utcában. Hát ezt nyilván nem tudjuk. Meg tudjátok mutatni, hogy kell megcsinálni. Nagyon költséghatékony, mindenki hozhatja a saját sóletkét otthon. Lesz egy vegán főző workshop Steiner Kristóffal holnap 2-től, tehát megpróbáltunk a gasztronómiába is hozni valamit. Inkább arról szól ez, hogy abból főzzünk, ami van, hogy maradjunk ennél a hasonlatnál, és megpróbáljuk úgy az emberek figyelmét egy kicsit elterelni a koronavírusról és ezekről a rossz hírekről, hogy picit könnyedebben mégis együtt tudjunk lenni ebben a nehéz időszakban is. És ezt szerintem a közösségünk érzi és értékeli, és azt is értékelik, hogy mi felelősen döntöttünk. Tehettük volna azt is, hogy csinálunk 500 fős kis rendezvényeket, de amikor láttuk 3 héttel ezelőtt, hogy a számok elkezdtek fölmenni, azt mondtuk, hogy mi nem kockáztatunk. Sem merült, hogy elhalasztják, vagy ne legyen megtartva? Minden felmerült szerintem, tehát nagyon sok verziója létezett ennek a fesztiválnak az elmúlt 6 hónapban, folyamatosan azon gondolkodtunk. Ugyanakkor azt is gondoltuk, hogy az emberek vágynak arra, hogy kapcsolódhassanak, hogy részt vehessenek, hogy visszaidézzék nekik azt, hogy van egy ilyen, és mivel ez a fesztivál általában a zsidó nagy őszi ünnepek előtt van, ezért végül úgy döntöttünk, hogy nem halasztjuk el, hiszen jön a zsidó új év, Rosh Hashanah, és ez egy ilyen jó bevezető az emberek az őszi ünnepi körbe. A JCC Budapest Bálintház egy közösségi intézmény is, úgyhogy nekünk fontos volt, hogy valamit nyújtsunk a közösségnek mindenképpen, akármi van. Ha már szóba hozta a JCC Budapest Bálintház, Zsuzsa 15 év után adja át ennek a vezetését. Mi indokolta ezt a váltást? Már bocsánat, hogy így mind a ketten itt vannak, ugye? Nem, ez csodálatos szerintem. Mi ezt együtt csináltuk végig, azt gondolom, nagyon szépen. Sok minden, de a legfőbb indoka az,
hogy én egy éve férjhez mentem, a férjem bécsi, ott él, és szeretnék több időt tölteni vele, és az az igazság, hogy az igazgatás az egy helyhez kötött dolog, itt kell lenni. Úgyhogy ez volt a fő indok, de az is indok volt igazából, hogy 15 év nagyon sok idő, és hogy úgy éreztem, hogy kell egy új energia, egy új erő, aki átviszi a JCC Budapest Bálint-házat a következő, a független szakaszba, és ezt Marcellban megtaláltam. Azt gondolom, hogy csodálatos új energiát, erőt hoz bele a közösségi ház és a közösség életébe. Úgyhogy ezek voltak a fő indokok, de maradok a ház csapatának a tagja. Nekem meg óriási megtiszteltetés. Frici nekem az első judaisztika tanárom volt még gimnáziumban, úgyhogy körbezárult, és Majd mindig ki kell kérni a véleményét, ugye biztos. Én nagyon örülök, hogy a Frici itt van, tehát ez szerintem példamutató, mert nagyon sokszor azt szokott tenni, hogy jön egy új igazgató, és alig várja, hogy a másik kitegye a lábát. Hát nálunk ez nem így van. Mi ezt együtt csináltuk, ráadásul a Bálint-ház életében jön egy új szakasz, a Bálint-házat alapító és eddig fenntartó intézet, egy zsidó humanitárius szervezet, a JDC, úgy döntött, hogy támogató és segítő szerepbe lép át, és egy független intézmény jön létre jövőre, és ennek a független intézménynek a szervezeti keretének a véghezvitelét és minden ilyesmi munkát, ezt örököltem meg én, hogy vigyen tovább, úgyhogy nagyon motiváló feladat. Köszönjük, addig pedig ünneplés online térben még 3 nap Judafest, tehát nem maradtál, hanem megtalálható az online térben. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Mi köszönjük szépen. Köszönjük a beszélgetést.